Nem tudom, mit csinálják a hajammal. Nagyon idegesít, mert most már így be vannak zsírosodva az első tincseim. Viszont nem akarom még megmosni. Na mindegy. A mai videóhoz valószínűleg egy ilyen napi / 2 napi vlog lesz, mert őszintén nincs videó ötletem. Napi vlog! Jézusom, ez most olyan volt, mint az a szőkenő, akinek ilyen nagy kontja van. Én amúgy esküimálom a videóit. Getting off track. Azért vagyunk most ilyen furcsa szögben, mert elképesztően kupis a szobám, viszont van rá ok valamennyire. Ezen a hétvégén költözünk, szóval most már nem akarok így rendet rakni, mert már inkább dobozolni kéne a dolgokat, viszont most még nincs kedvem hozzá. Mert erre is van okom. 30 ok van, ami nagyon ritka itt Angliában, szóval ki akarok feküdni és napozni. Az összes bikini még a szennyesben van, mert nemrég jöttem vissza Portugáliából. Mondtam, hogy arról fogok videót csinálni, hazudtam. Elég kaotikusra sikerült az a nyaralás. Nagyon jó volt, viszont nem nagyon tudtam volna ilyen használható felvételeket készíteni, meg ugye az összes barátnőm angolul beszél, az rengeteg idő lett volna feliratozni. De igen, szóval a tervem már a napozás, valamennyire el akarok kezdeni pakolni. Aztán a barátom Amerikában van, és a kutyája pedig a nagymamájánál van, aki nagyon közel lakik hozzánk, szóval a kutyát fogom majd elvinni sétáltatni. Ez igazából a tervem már. Holnap viszont kicsit izgalmasabb a téma, egy bottomless brunchra megyek Leával, hogyha valaki még emlékszik Leára, ő talán a legrégebbi barátnőm itt Angliában. Ugye mondtam, hogy a barátom Amerikában van, és tegnap kopogott a postás, és küldött nekem egy csokorrózsát. Nem videóztam, amikor kutyát sétált, amúgy légy szíves. Nézzétek el, ez a fiúk is el van törve, és ez a fiúk is el van törve, és azt hiszem már az is. Annyira várom, hogy kalapáccsal széttörjem, mielőtt elmegyünk. Viszont el akarom kezdeni elpakolgatni az ilyen olyan sminkeimet, például, amit nem használok minden nap, stb. Oké, hajrá. Az a baj, hogy annyira szentimentális vagyok mindennel. Tényleg soha nem használom őket, viszont mégis nem akarom őket kidobni valamiért. Például ebből ez a szín milyen gyönyörű már, de soha nem nyúltam hozzá ez a palettához. Benne van egy pirosító, benne van egy highlighter, egy ilyen fekete szín, barnás szín, akár bronzosítónak is lehet használni. Hát elviszem a biztonság kedvéért. És milyen szép színek vannak. Jó, erős leszek, kidobom. Amúgy ezek mind le vannak járva, hogyha nem lennének, akkor nyilván adományoznám őket, meg minden. Azért vettem még annó, mert barack illata van, mint annak a Too Faced palettának. Csak ez körülbelül 2 font lehetett a Primarkban. Van ez a NYX-es palettám, de ez az egyetlen ilyen színes palettám, szóval azt hiszem ezt megtartom. Van egy ilyen pirosító palettám, de ripityomra van törve. Amúgy kár, mert szép színek vannak benne, de... Ó, Jézusom, ezt a kontúr palettát 4 éven keresztül használtam. Igazi kincsekre bukkanak itt rá. Ezt nemrég vettem, viszont szörnyen néz ki. Miért ilyen nehéz nekem kidobni egy konkrétan kiszáradt szempiros spirált? Ezt még egy magazinban kaptam, de amúgy esküsz nagyon szép. Anya, itt van egy ilyen mekkes rúzs, de szerintem ez a tiéd. Mekkes rúzs. Ez még az enyém volt, de ezt megbeszéltük, hogy a tiéd lehet, vagy megnézem a színét, ezt nem hiszem. Igen. Hát nem fogunk kidobni, az biztos. Valaki elcsorta az egyik Essence szempilla spirálomat. Itt volt egy szempilla spirál, nyitatlan. És bementem a fürdőszobába, és nyitva volt oda, ahol a te sminkes tudcaid vannak. Nem hiszem, hogy én voltam, de előfordul. Hú, ezek nagyon szépek kis csillámok. Nem tudom, hogy ragasztanám fel őket, de meg kitalálom. Hamis Kylie Jenner rúzs. Az ilyen művirág és hányás illat keveréke igazán csábító. Rengeteg kifogyott még, nem tudom, hogy miért a sminkeim között tartom őket. Egy NYX-es szemhéjpuder alap. Ez a világ legnagyobb scamje. Nem tudom, hogy emlékszik-e valaki arra, amikor... Bocsánat, tényleg elképesztő a kupi. Nézzétek el! Amikor nyílt az Alléban az első NYX ügyet, az első és az utolsó, azóta meg már azt is bezárták. De még én a megnyitóra elmentem, és az volt, hogyha 15 000 forint fölött költesz, akkor kapsz egy ilyen sminkdobozt. Nekem semmi szükségem nem volt erre a sminkdobozra, de elhitették velem, hogy ha nem szerzek magamnak ilyen sminkdobozt, vége lesz az életemnek. Szóval mindenféle felesleges dolgot vettem, beleértve ezt is. Egyszer sem használtam, és mikor volt az? Körülbelül 8 éve. Ezt a személytúst a földön találtam valahol, ami
nem a legjobb. Újabb hamis Kylie Jenner rúzs. Egy hulla bronzer, amit 6-osan vettem. És ilyen random piros szájfények, soha az életemben nem hordtam piros szájfényt. Egy saját készítésű szájfény. Ez a Got to Be Glue, ilyen szemöldökkefe, akármi. Szerintem nagyon szar, illetve nem szar, de nagyon hullik belőle ez a fehér akármi. És én a Poundland-eset szoktam használni, ami nyilván Magyarországon nincs. De egy ilyen 1 fontos bolt, ahol 1 fontos szemöldök zselét lehet venni, és az sokkal jobban működik nekem. Jézusom, ezt még a cut crease-eimhez használtam. Ó, ezt még én rajzoltam. Egy Glossier-es, ilyen balm.com akármi. Az egyik fiúbarátomnak az anyukája adta nekem ezt oda, és én nagyon akartam, meg Glossier-től van. Szintén ugyanakkor vettem ezt a NYX szemhéj púdert, és ez egy ilyen stingolizés, ahelyett, hogy egy ilyen tégelyben vettem volna, egy ilyet vettem, mert azt gondolom, hogy én majd veszek egy palettát, ami ilyen mágneses. Nyilván soha nem vettem egy ilyen palettát. Na mindegy, én még itt el fogok pakolgatni, aztán elmegyek aludni. Aztán holnap folytatom, aztán találkozom Leával. Wish me luck! Kicsit elkalkuláltam, hogy mikor kell elkészüljek. És ezért most kicsit késésben vagyok. 10 percem van, hogy megcsinálom a sminkemet. De szerencsére, illetve nem szerencsére, de dögmeleg van, ezért nem fogok túl sok mindent csinálni. Viszont, hogy most közben beszélek, akkor biztos, hogy nem fogok elkészülni időben, szóval majd utána bejelentkezek. Amúgy gondoltam, elmondom, hogy mi az a bottomless brunch, hogyha valaki nem tudná. Egy időkereten belül ez, ahol mi voltunk, ott ilyen 1,5-2 óra volt, azt hiszem. Annyi koktélt ihatsz, amennyit csak tudsz, vagy szeretnél, és más italokat is igazából lehet, de mi koktélokat ittunk, és egy ilyen főétel is jár hozzá, és ezért ilyen 30 fontot kell fizetni. Mármint ezen a helyen 30 fontot kell fizetni, van ahol több, van ahol kevesebb. Say hi to the vlog! Hey girl! Szóval most érkeztünk meg, most rendeltünk meg az első koktélt. Én egy passion fruit martinit, ő pedig, what did you get? The rum punch. I had that on holiday like every day. It's really good, yeah. Viszont nem tudtuk, hogy mit rendeljünk, mert amint a kezünkbe nyomta a menüt, nem is volt időnk, hogy megnézzük, és már rögtön rendelni kellett egyet, szóval ez még nem a legjobb rendelés, de minden koktélt értékelni fogunk 10-ből. És a hajamat azt nézzétek el. Ez igazából már a második ital, de would you rate it, Leia? And what is it? The One Love, which is dark rum, passion fruit, coconut and pineapple. I'll give it a 7.5. So, rate yours. It's raspberry reggae, and it's dark rum, fresh lime, blackberry liqueur, raspberry and guava, and it's actually really nice. I would rate it like an 8. Harmadik ital, Caribbean Candy Sour, valami nagyon savanyú dolog. Nagyon savanyú, de finom, ilyen lime-os. Én ennek egy ilyen 6 és felet adnék. What would you give it, Leia? Hold on. I would give it to a damn bit. Ooh. Oh. I would give it an 8. Fabulous. Okay, what are you having now? Tropic like it's hot. I'll give it a 6, maybe a 5. I'm just having a pineapple daiquiri. It's lush. It's like it's like a mix between like stop bullying me. It's nice. I thought daiquiris were supposed to like slush consist. Oh, out of 10. I give it like a 6. It's nothing special, but it's good. Okay, what are you having? Strawberry daiquiri. So, what would you rate your strawberry daiquiri? I'd give it a 7. I'm having the Reggae Rum Punch, which has Rare Nephews. So obviously it's quite strong. It's actually good, but I'm starting to feel it now. What would you rate it? Give it like a 7, you know. Eltelt az előző klip óta 2 hét. A legutolsó dolog ugye, amit láttatok, az, hogy a Leával voltam. Azután semennyit nem videóztam, azután a költözés az ilyen 0-ból 1000-be ment nagyon gyorsan. És most már 1 hete itt vagyunk, és nagyjából már a cuccokat is elkezdtük így kipakolni, valamennyire láthatjátok is a háttérben. Majd megmutatom, hogy áll most a szobám, és majd roomtourt is mindenképpen csinálok, csak majd akkor, amikor már teljesen kész van a szó nyilván. Amúgy nem tudom, hogy elmondtam el, hogy hova költözünk, vagy hogy mi történik. Kicsit rewind. Ugye mi Londonban laktunk most 7 évig, és most visszajöttünk Budapestre, abba a lakásba, ahol azelőtt laktunk. Én valószínűleg 1 évig fogok itt maradni, aztán visszamegyek
Londonba egyetemre vagy dolgozni, de most én egy ilyen gap year-t tartok, mert most végeztem a college-ban, ami olyasmi, mint a gimnáziumnak az utolsó 2 éve. Szóval, ja, itt tartok én most, és holnap kapom meg az eredményeimet, és hogyha jó lesz, és nem fogom elbőgni magam, akkor belerakom a reakciómat. Nagyon félek, és képzeljétek el, kellett venni egy ilyen VPN akármi fasságot, tudjátok, ahol át lehet állítani, hogy melyik régióban vagy akármi. A Netflixen szokták ezt csinálni az emberek, hogy tudjanak más országos Netflixeket nézni, de nekem azért kellett, mert nekem az iskolai rendszer az Microsofton van, és valamiért nem engedi, hogy akármilyen Microsoftos applikációban bejelentkezzek az iskolai accountomba, ahol majd jönnek a jegyek. Amúgy tegnap elmentem vásárolni, szóval megmutatom, hogy miket vettem. Hát, ha valakit érdekel. És ezt a fish haul-t amúgy már feltöltöttem TikTokra, szóval TikTokon kövessetek, hogyha exkluzív contentre vagytok kíváncsiak, nem olyanra. Vettem ezt a rucit, várjatok. Annyira tetszik benne tényleg minden, és 500 forintért vettem. Ezt a dízelpólót is ugyanabból a használt ruhaboltból szintén 500 forintért. Ezt is ott vettem még, ez is nagyon tetszik, és így össze lehet húzni, ami szerintem egy nagyon előnyös ilyen fazon mindenkin. Valamint még a New Yorkerben vettem 3 dolgot, és tényleg próbálom a fast fashion fogyasztásomat a minimumon tartani, de nem tudtam megállítani magamat. Nincs New Yorker Angliában, ezért mindig, amikor betévedek, választok 1-2 dolgot, és amúgy szerintem a New Yorkerben nincsenek olyan nagyon jó dolgok, de mindig lehet valami nagyon jót találni. Először vettem ezt a rózsás fölsőt, amivel csak az a baj, hogy SS, és az XS az jobb lett volna, de amúgy ilyen magas nyakú. Nagyon tetszett az, hogy ilyen kicsit csúnya. Vettem még ezt az ilyen lehajtható farmert, aminek ilyen leggings, aminek ilyen széles lába van, szürke színben, valamint egy hasonló ilyen leopárdintás leggingset, amit amúgy így kéne hordani, de én le fogom hajtani. És akkor ez is ilyen low-waisted lesz. De ja, ez a mini haulom. Most pedig a tévémet fogjuk felszerelni, az a következő lépés. Utána a szőnyeget lerakom, az ilyen kozmetikai dolgaimat kéne kipakolni, mert vettem egy új íróasztalt, amit én ilyen építkezési asztalnak fogok használni, és abba kéne belepakoljak, viszont olyan meleg van a szobámban, nem tudom, hogy látszik, de nekem van 2 ablakon, meg egy erkélyajtó nyilván, ezért annyira jön be ide a fény, meg a meleg, és nem akarom, hogy ilyen tönkre menjenek az ilyen dolgaim. Nyilván fiókban lennének, de akkor is szerintem nem tesznek a legjobbat, hogy ilyen dögmeleg van. Viszont a fürdőszobaszekrényben nem akarok bepakolni azért, mert a bátyám elkezdi használni őket. Lányok, hogyha van fiú testvéretek, vagy akár lánytestvérek, nem tudom, miért használják mindig a legdrágább ilyen krémeket, balzsamokat, samponokat? Miért nem tudják az ő 5 az 1-ben akármilyüket használni? És nekik tényleg nem számít, ők csak megfogják azt, amit látnak. És... na mindegy. Fia, Molly! Fia! Pacsi? Molly, Pacsi? Szóval leraktam a szőnyeget, ami tök jól néz ki, ez amúgy nézzétek el a körmeimet, 5 hete volt megcsinálva, még Oli csinálta meg. Most már igazán rájuk fér egy kis TLC. Szóval nagyon tetszik ez a szőnyeg, ez volt az előző szobámban is. Az egyetlen bajom vele az, hogy eléggé csúszik, mivel ugye parkettán van, eddig padlószőnyegen volt, és őszintén ott is csúszkált. Leállítom ezt a nagyon csinos ventilátort. Szóval valahogy meg kell oldani, hogy ne csúszkáljon. Az ágy neműt is felraktam, meg ezek a párnahozatok újak, meg ez a leopárd mintás is. Valamint felraktuk a tévét, ami szintén nagyon jól néz ki, tényleg már kezd az egész összeállni, csak ezt kell már így megcsinálni. The next morning. Az oldal, ahol lehet jelentkezni az egyetemekre, előbb fogja megmondani, hogy felvettek-e, mint hogy tudnád a rendes jegyeket, vagy legalábbis az én iskolámnál ez így működik. Ó! Felvettek! Azt amúgy nem magyaráztam a videóban, hogy igen, jelentkeztem egyetemre, de nem jövőre fogok menni, lehet, hogy halasztok egy évet, az is lehet, hogy nem megyek, őszintén még nem tudom, de jelentkeztem normálisan, hogyha úgy döntöttem volna utolsó pillanatban, hogy szeretnék menni, akkor tudtam volna menni, de egyébként spoiler, nem úgy döntöttem, és utána csak írnom kellett az egyetemnek, hogy hello, még nem most akarok kezdeni, és igen, csak hát ha valakit összezavart ez az egész. B-t kaptam mind a 2-ből. Ez AAB jegy akkor. Fantasztikus. Hát ez nagyon meglepő szintén. Jézusom.